Megumi Iwasa. Szeretettel üdvözöl, pingvin. Zsiráf megírja első levelét. Zsiráf a dél-afrikai szavannán élt. Sajnos szörnyen unatkozott. Az ég megint ragyogóan kék volt. Csak a távolban lebegett néhány felhőcske, mintha odabigyeztették volna. Gyönge szellő fújdogált, és zsiráf nagy kedvel rágcsálta az akáciafa leveleit, a kedvenc eledelét. Hát nem csodálatos az ilyen élet? Persze, hogy az. Zsiráfnak nem is volt semmi kifogása ellene. De egy valamire azért nagyon vágyott. Egy barátra. Mert nem volt egyetlen igazi jó barátja sem. Ezért is unatkozott annyira. Egy újabb unalmas nap vége közeledett. Ma is minden ugyanolyan, mint tegnap. Holnap ugyanaz lesz, mint ma. Sosem történik semmi vicces. Zsiráf a lassan lebukó napba nézett. Kerek szeme végigpásztázta a látóhatárt. Pislogott egyet, és hirtelen eszébe jutott valami. Mi lehet a látóhatár túloldalán? Ott is élnek vajon állatok? És hogy nézhetnek ki? Olyan magasra nyújtotta a nyakát, amilyen magasra csak bírta. De nem látott semmit. Megvan, gondolta. Levelet írok. Nem véletlenül jutott eszébe a levélírás. Újabban ugyanis kedvenc akáciájának egyik ágán egy tábla lengedezett. Postaszolgálat nyílt. Bármit elviszek bárhova. Ár megbeszélés szerint. Üdvözlettel, az unatkozó pelikán. Szóval pelikán is unatkozik, csodálkozott zsiráf. Pont, mint én. Talán nem fogok annyira unatkozni, ha írok egy levelet. Pelikán meg elviheti a látóhatár túloldalára. Akkor ő sem fog unatkozni. Zsiráf nagy határozottan nekifogott a levélírásnak. Fontolgatta, fontolgatta, mit írjon, és amikor eljött az alvásidő, már sokkal jobb kedve volt hinn napközben. Amint másnap elkészült a levéllel, elsétált Pelikánhoz. Hova lesz a levél? Kérdezte Pelikán. Ugyancsak izgatott volt, mert ez volt a legelső megbízatása. Add oda annak az állatnak, akivel a látóhatár túloldalán találkozol. Zsiráf maga is igazán izgatott volt. A látóhatár, azaz ott, ugye? Mutatott Pelikán oda, ahol a kék ég és a zöld szavanna összeért. Igen, igen, pontosan ott. Zsiráf majd kiugrott a bőréből, és kérlek, rögtön hozz választ. Úgy lesz, nem tűnik olyan messzinek. Biztosan visszaérek, mielőtt lemegy a nap. Azzal Pelikán ellebegett a levegőben. Mindenképp hozz választ, feltétlenül, kiáltott utána zsiráf. Oké. Pelikán egyre kisebb lett, míg a kék ég egészen el nem nyelte.